Kulisszák mögött soron kívüli testületi ülés, városi és országos versenyeken is részt vesz Somogyi Sára, napelemparkot és autókat adományoztak. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. január 25-én 18 óra 5 perckor. Csíkos Sándor karcagi születésű Jászai Mari díjas színész, rendező, tanár, érdemes és kiváló művészről a Csokonai Színház kiadásában jelent meg 80. születésnapjára tavaly a Kulisszák nélkül című kötet. A Magyar Kultúra napi rendezvénysorozathoz kapcsolódóan a Csokonai Könyvtárban a kötetről Kornya István, a szerző beszélt a művésszel. Csikos Sándor szólt édesapjáról, aki a Kisgazdapárti parlamenti képviselője volt, édesanyjáról, aki az akkori házipari szövetkezet tervezőjeként Györfi István által kutatott kun mintákat elevenítette fel. Nem kivagyiságból mondom, de mégis azért némi büszkeséggel, hogy az én családom története valamilyen formában benne van Karcag történelmébe. Ugye a nagyapám, néhai Csikos János közbirtokossági pénztáros volt, és állítólag háromszor is megválasztották. Nem tudom, Margitka, tudsz arról, hogy hányszor választották meg közbirtokossági pénztárosnak? Itt van az unokatestvérem. De biztosan jól csinálta meg, különben nem választották volna meg. Ugye hát egy demokratikus társadalom volt a kunoknak a társadalma. Ez volt az egyik, az iskolaszéknek is a tagja volt, van róla egy fotó, hogy ott állnak 12-en az öreg iskolának az udvarán. Azon kívül ugye édesapám nemzetgyűlési képviselő volt 1947-ig, és aztán pedig édesanyám írta be valamiképpen a karcagi történelembe magát, a népművészet mestere címmel, ő csinálta, alkotta ezeket a, élesztette fel, és alkotta ezeket a kun himzéseket, amiket tulajdonképpen Györfi István gyűjtött össze, és annak a könyvnek alapján, eredeti fotók alapján. Itt elhoztam egy néhány párnát és egy asztalterítőt, azt majd, ha tetszenek jönni, akkor tessenek megnézni. Gyönyörű, ez mind szűr minta, az párna minta, ez pedig szűr minta, a szűrgallérnak a mintája. Hát ilyen formán gondolom én, hogy megemlékezem most ugye a családomról és a szüleimről. Beszélt arról is, miért és hogyan lett a karcagi gimnazistából debreceni diák. Szólt az 56-ban, hogyan készítettek házi nyomdájával röplapokat, és mi lett a következménye, de arról is, hogy amikor nem kezdhette el a főiskolát, hogyan lett Szűcs Sándor bácsi diákja, kutatója, járta a vidéket és anyagokat gyűjtött. Úgy mentem el innen, mint kisgyermek, és mint meglett ember, úgy jöttem meg. Hely azóta 20 esztendő telt el. Megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő. Az idő, hogy lejár, cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek, csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem. Hadd felejtsem el, hogy férfi lettem, hogy vállamon 25 év van már. Cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan madár az ágakon, helyül helyre röpköd gondolatom, szedeketje a sok szép emléket, mint a méh a virágról a méze. Minden régi kedves helyet bejár, cserebogár, sárga cserebogár, gyermek vagyok, gyermek lettem újra, lovagolok fűszfasípot hújva, lovagolok szilaj nádpalipán, vájhoz még lovam inni kíván, megitatom, gyilogom, nyibegyár, cserebogár, sárga cserebogár, megkondul az esteri harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe veszd ajkán, és az altató nóta hangzik ajkán. Hallgatom, és félálomban vagyok már. Cserebogár, sárga cserebogár.
Csikós Sándor több mint 5 évtizede van a pályán, a színpadon, közel 200 szerep, több évtizedes tanítás és sok száz tanítványnak adta át tudását az Adi gimnáziumban, jelenleg pedig az egyetemen. Szerepei közül emlékezetes számára az Ember tragédiájában Lucifer szerepe. Tanította színpadi beszédre többek között Eszenyi Enikőt, Tenki Rékát, Csúlya Imrét, Szarvas Józsefet is. Nagy öröm számára, és egyébként ritkaság is egyben, hogy mind a 12-en, akik egy osztályban végeztek a főiskolán, nyugdíjas korukig a színészetből éltek, és nem lettek pályaelhagyók. Felidézte Szabó Magda írónőtől, és Montág Imre tanárúrtól kapott útravalót, de fotók segítségével több szerepét is bemutatta, emlékezetes számára a Sodrásban alakított szerepe. Színigazgatóként és színészként is igyekezett maradandót alkotni. Karcagiságát azonban soha nem feledte pályája során. Soron kívüli testületű ülést tartott Karcagváros önkormányzatának képviselőtestülete. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, köszöntöm a képviselőtestület tagjait, valamennyi meghívott vendéget, a kedves televíziónézőket. A jelenléti alapján megállapítom, hogy a 11 képviselőből megjelent 9 fő távol maradását bejelentette Andrássy András és Lengyel János képviselő urak. Az ülés határozatképes, azt megnyitom. Tisztelt képviselőtestület, indítványozom, hogy a testület a kiküldött meghívóban foglaltaknak megfelelően tárgyalja meg a napirendeket. Van-e valakinek további napirendi ponti javaslata? Amennyiben nincs, akkor arra van még a mai napon is lehetőség, hogy napirend előtti kérdéseket tegyenek föl, képviselő urak, hölgyek. Kérdezem, hogy napirend előtti kérdések, van-e valaki, aki ezzel élni kíván? Ha nincs, akkor szavazásra teszem fel a napirendi pontokat. Aki egyetért azzal, hogy a kiküldött meghívóban szereplő napirendre kerülnek megtárgyalásra, ezt kérem jelezze, igen, nem, tartózkodás, egyhangulag került elfogadásra. Tisztelt képviselőtestület, rátérünk a napirendi pontok megtárgyalására. Első napirendi pontunk javaslat a gyermekétkeztetés térítési díjainak megállapításáról szóló 20/2021 önkormányzati rendelet módosítására. A napirendi pont kiküldésre került, és ha jól tudom, akkor testületi ülés előtt a pénzügyi bizottság is megtárgyalta ezt a napirendi pontot. Szerintem minden benne van. Vitára bocsájtom, kérdés, hozzászólás napirenddel kapcsolatban van-e? Karcagenes Zoltán képviselő. Köszönöm szépen a szót, tisztelt polgármester, tisztelt aljegyzőasszony, képviselőtársak, kedves jelenlévők. A testületi ülés előtt ülésezett a pénzügyi fejlesztési bizottság, és szeretném jelezni, hogy mind a két testületi ülés napirendi pontját, mind a kettőt tárgyalta a pénzügyi bizottság, megtárgyalta, átbeszéltük, és mind a kettőt egyhangúan támogattuk. Elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. További kérdés, hozzászólás, Kanász Nagy László képviselő úr. Tisztelt polgármester úr, képviselőtársaim, tisztelt jelenlévő televíziónézők, a ügyrendi és jogi bizottság is megtárgyalta a gyermek étkeztetésről szóló rendelet tervezett módosítását. Az ülés előtt is egyhangulag támogatta a javaslatot. Jó, köszönöm. Köszönöm szépen, azt gondolom, hogy a bizottság ülésekről is kiderül, nagyon fontos napi rendi pontról van szó, hiszen a gyermek étkeztetés már több testületi ülésen feljött, mindenképpen egy nagyon fontos és sarkalatos kérdés Karcagon is a gyermekek ellátása, minél jobb ellátása, amelynek természetesen része az ebéd, mint ahogy a szünidei étkezés is, bár megjegyzem, hogy nagyon sokan nem éltek azzal a lehetőséggel, bár lehetőségük lett volna arra, hogy éljenek a szünidei gyermekétkeztetés igénybe vételével, néhányan meg is rendelték, aztán mégsem mentek el és nem vették át ezeket a ebédeket. Én remélem, hogy azért ezen is javulni fog majd a ehhez való hozzáállás. További kérdés, hozzászólás? Ha nincs, akkor elfogadásra javaslom én is a napirendet, aki egyetért vele, kérem jelezze, igen, nem, tartózkodás, egyhangulag került elfogadásra. Második napirendi pontunk
A javaslat a Karcagi Ipari Park Kft. Által megvalósítása kerülő beruházással összefüggő döntés meghozatalára. Ahogyan a kiküldött anyagban is szerepel, a Karcagi Ipari Park Kft. Nagyobb beruházást hajt végre az ipari park területén, amelyhez hitelfelvétele szükséges, ezt a tulajdonosok megtették, viszont az önkormányzat tulajdoni hányadában lévő üzlet részre is szükséges jelzálog jog alapítása, amely a üzletrész 53 millió forint értékű, névértékű üzletrészére is értendő. Ugye nem kell a tulajdonosok döntése értelmében, nem kell kötelezettséget vállalnunk ezzel kapcsolatban, de a jelzálog bejegyzéséhez hozzá kell járulnunk. Vitára bocsájtom, kérdés, hozzászólás a napirenddel kapcsolatban. Ha nincs, akkor én elfogadásra, támogatásra javaslom, hiszen ezzel a beruházással is további munkahelyek létesülnek Karcagon, ami mindenképpen fontos a város érdekében. Aki egyetért vele és támogatja, az jelezze, de mivel az összegre való tekintettel minősített szavazás szükséges, ezért név szerinti szavazás van a napirendi ponttal kapcsolatban, úgyhogy kérem ennek megfelelően jelezze majd mindenki a támogatását. Molnár Pál képviselő úr, Dr. Kanász Nagy László, Nagyné László Erzsébet, Gyurcsek János, Dr. Pintér Zoltán, Karcagi Nagy Zoltán, Szepesi Tibor, Pánti Ildikó, Kozma Dániel. Köszönöm szépen, megállapítom, hogy 9 igen szavazattal egyhangulag megszavaztuk a napi rendi pontot. Tisztelt képviselő testület, bármilyen hihetetlen gyorsaságra a napi rendi pontok megtárgyalásának végére értünk. Bejelentem, hogy legközelebb munkaterv szerint 2022. január 27-én csütörtökön 15 órai kezdettel ülésezik a képviselőtestület, ha csak addig valami nagyon fontos napirendi pont nem jön közbe. Előre láthatólag azért jelzem, hogy várhatóan január második hetében tartanunk kell majd egy rendkívüli testületi ülést, hiszen lesz olyan napirendi pont a jövőbeni fejlesztésekkel kapcsolatosan, amely várhatóan igényli majd azt, hogy össze tudjuk hívni, hogy összehívjuk a testületi ülést. Kérdezem, hogy ettől függetlenül a soron következő január 27-i testületi ülésre van valakinek napirendi ponti javaslata? Ha nincs, akkor én szeretném megköszönni a képviselőtestület tagjainak, a meghívottaknak a megjelenést, az aktivitást, a kedves televízió nézők figyelmét. Somogyi Sára, a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola diákja, a karácsonyi műsorban a kis gyufaárus lányként láthatták a nézők. Mint kiderült, már 2020-ban szerették volna bemutatni az előadást, de akkor a vírus elvitte. Sára szeret szerepelni, és úgy gondolta, valamilyen szinten illet hozzá a szerep is. Így örült a tapsnak, amivel jutalmazták őket. Mi már ezt tavaly is megcsináltuk volna ezt a előadást, de ugye a vírus elvitte. Mi már ezt tavaly óta nagyon várjuk, hogy előadhassunk, és már tavaly felosztottuk a szerepünket is, hogy ki mi legyen. Én nagyon örültem ennek, mert én nagyon szeretek szerepelni, és úgy gondolom, hogy valamilyen szinten illet hozzám a szerep, mert mindent szerintem jól elő tudok adni, és nem ilyen a hátterem, meg semmi, de én nagyon örültem, hogy erre a szerepre engem választottak ki, és nem más, mert jól esett, hogy úgy tekintenek rám, hogy megbízható vagyok, és meg tudom ezt csinálni. Emellett versenyeken is indul ebben a tanévben. Az Olvastad már prózamondó versenyen arany minősítést kapott. Ebben az évben az Olvastad már prózamondó versenyen indultam. Ott nagy szerencsémre arany minősítést kaptam. Mit ajánlottál, mi volt az, amivel készültél? Egy próza, az volt a címe, hogy leleplezem a családomat Méhes Györgytől. Egy szinte krimibe illő részletet mondtam el. Tavaly járt matek szakkörre, most irodalom szakkörre jár, és elkezdte tanulni komolyan a biológiát is, mert ezzel szeretne tovább tanulni. Tavaly jártam matek szakkörre,
Most ugye erre az irodalom szakkörre járok, és elkezdtem a biológiát is, mert ezzel szeretnék tovább tanulni. Debrecenben a Tóth Árpád gimnáziumba készül biológia-kémia szakra. Legnagyobb célja, hogy orvos legyen. Debrecenben szeretnék tovább tanulni a Tóth Árpád gimnáziumba és biológia-kémia szakon, és a legnagyobb célom az, hogy orvos legyek, és ezért gondoltam, hogy akkor szinte el kéne kezdeni most már a biológia szakkört is, és két versenyre most készülünk Marika nénivel. Készül a dr. Hajdú Mohoros versenyre és a Curie versenyre is. A kémia biológiai versenyre tudásra is szükség van, azt meg kell tanulni, nem olyan, mint egy matek verseny, ahol logikával is lehet gondolkodni. Matekból egyéni versenyen volt, biológiából csoportos versenyre készül, és a köri is csoportos, és a lengyel-magyar verseny is. Ugye matekból csoportos versenyen nem voltunk, így abból az egyénim voltam, viszont biológiából most két csoportos versenyre készülünk, hogy ne ugorjak először egyből mély vízbe, ezért a köri is csoportos verseny, és ez a lengyel-magyar is, és a lengyel-magyarnál az a jó, hogy ott, ha megnyerjük, akkor kimehetünk Lengyelországba egy hétre, és ott nagyon jó programokkal elhalmoznak minket. Fél év előtt majdnem mindenből ötösre áll Sára, aki orvos nagybátyja hatására szeretne orvos lenni, hogy segítsen az embereken. Én látom a nagybátyámat, és látom, hogy sokat dolgoznak, de valamilyen szinten megéri. Érdekel is ez, hogy ugye segíthetek embereken, és megmenthetem valamilyen szinten az életüket, ha ez múlik rajta, és jó lesne ez a szakma. Tudja, hogy ehhez jó pár év tanulás kell még, de vállalja, mert szeretne gyógyítani. Személygépkocsikat és napelemeket kapott három cégtől az Ökumenikus Segélyszervezet. A MOL napelemparkkal, a Mercarius flottakezelő és a Papas autó személygépkocsikkal támogatja az Ökumenikus Segélyszervezetet, tájékoztatta a szervezet hétfőn az MT-t. A családok szolnoki átmeneti otthonában tartott sajtótájékoztatón adták át a szervezet vállalati partnerei az adományaikat. A MOL Magyarország 8 milliós támogatásával megvalósult 66 napelempanel tartalmazó beruházást, valamint a Mercarius flottakezelő és a Papas autó által biztosított 4 személyautót. Az Ökumenikus Segélyszervezet támogatói köre az évről évre bővül. Persze vannak olyanok, akikkel régóta együttműködünk, többek között a MOL, de a mai nappal új partner is belépett, és ennek mi nagyon, nagyon örülünk, mert tulajdonképpen a mi munkánknak egy része logisztikai tevékenység, tehát a logisztikához meg járművekre van szükség, és hát e tekintetben most előre tudunk lépni ezekkel a gépjármű adományokkal, illetőleg a fenntarthatóság szempontjából fontos, hogy napelemeket tudtunk elhelyezni az épületre. Ma arról is beszéltünk, hogy az együttműködést folytatni szeretnénk, hiszen itt is tulajdonképpen egy folytatás előtt állunk Szolnokon, mert egy új épületrész került a mi tulajdonunkba, azt az épületrész fel kell újítani, új tevékenységeket indítunk el, szeretnénk intenzíven gyermekfejlesztéssel foglalkozni itt a szolnokiak számára elsősorban, úgyhogy lesz feladatunk ebben az évben is bőven. A napelempark a jövőben a 40 embernek otthont adó intézmény teljes energiaellátását fedezi, évente több mint 1 millió forint rezsiköltséget takarítva meg az intézmény számára. A támogatás 11 elektromos fűtőtest beszerzésére is lehetőséget nyújtott. A Mercarius flottakezelő és a Papas autó adománya pedig nem csak az autók használatát jelenti, hanem teljes körű flottakezelési szolgáltatással is társul. 66 napelemet tudtunk telepíteni a épületnek a tetejére. Ez megoldja ennek az intézménynek az teljes energiaellátását, a fűtést és a melegvíz szolgáltatást. Tehát ez azt jelenti, hogy erre nekünk most nem kell költeni, itt 34 család lakik, vagy 34 fő lakik, tehát több család. És ez az intézményünk nem csak az itt lakókat látja el, hanem a helyi lakosságból is, a családokat és a gyerekeknek továbbfejlesztő pedagógiai támogatást nyújt, úgyhogy nagyon sokat jelent ez nekünk. És hát a másik dolog az, hogy a segélyszervezeti munkának a nagy része bizony a logisztika teszi ki, hiszen élelmiszertől kezdve egyéb támogatásként kapott holmikat kell szállítanunk, de persze sokszor a személyeket, amiben vannak a segélyezetjeink, a munkatársaink, a fejlesztő pedagógusaink, akik nem egy intézményben dolgoznak, hanem többen.
És akkor ilyenkor, vagy pedig terepen nem csak bentlakó segélyezeteink vannak, hanem akiket a lakásaikon, iskolákba kell megkeresni. Nagyon sokat jelent ez számunkra, mert az idő lerövidül, egységi idő alatt több helyre tudunk eljutni, hatékonyabban tudjuk végezni a munkánkat. Az eseményen részt vett Liva Janikó, az Ökumenikus Segélyszervezet jószolgálati nagykövete, a miniszterelnök felesége, Kállai Mária országgyűlési képviselő, Szalai Ferenc Szolnok polgármestere, Lehel László, az Ökumenikus Segélyszervezet elnökigazgatója, Sándorné Pulik Róza, a segélyszervezet szolnoki központjának vezetője, Ratatics Péter, a MOL Magyarország operatív működéséért felelős ügyvezető igazgatója, Pajzs József, a Papas Autó ügyvezető igazgatója, és Rónai Horst László, a Mercarius flottakezelő ügyvezető igazgatója. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!